Hello! És üdvözlök mindenkit a BlizzCon közvetítésünkön. Ez itt a GS YouTube csatornája, én pedig Hunter vagyok, a ma este házigazdája. Jó estét kívánok! Üdvözlök mindenkit! De sokan összegyűjtetek. Jó estét, jó estét, jó estét! 10 percen belül kezdődik a BlizzCon, ami miatt én nagyon izgatott vagyok. Van két poké, nagyon jó. Egyelőre lenémítom a BlizzCon zenét, mert nem vagyok benne teljesen biztos, hogy copyrightmentes. Üdvözlök mindenkit, üdvözlök. Jöjj, reklám megészted. Ciao. Szóval, jó napot kívánok, jó estét kívánok. Ez a következő, nagyon sok Warcraft hírre számítunk. És majd még meglátjuk mire. Így előzetesen elárulták a Blizzardos srácok, így tartalomgyártóknak, meg így nagyjából mindenkinek, hogy ez egy nagyon Warcraftos este lesz, tele Warcraft hírekkel, úgyhogy alapjáraton biztosan számítunk az új Modern WoW kiegészítőre, biztosan számítunk WoW Classic hírekre, azt nem tudjuk, hogy mennyi WoW Classic hírre. A Warcraft Rumble-t is biztos megemlítik, de ez ugye megjelent tegnap este. Aztán utána meglátjuk. Kedves chat, előre is elnézést, lehet, hogy néha így fel kell ugranom. A kiskutyusom ilyenkor szokott döngetni az ajtómon, hogy engedjen be, mert hogy tudni akarja, hogy élek-e még. Ilyenkor fel fogok ugrani, beengedni az ajtón. Előre is elnézést. Remekül vagyok, köszönöm. Ma engem nyertetek meg. Az igazság, hogy alapvetően, amikor ilyen szuper blizzardos dolog van, akkor általában engem nyertek meg, mert én vagyok itt a helyi fanklub vezetője. Viszont majdnem azt mondtam, hogy majd Kaci visszatér, de nem biztos. Remélhetőleg sokat fogtok látni majd engem. Twitteres bingo be van készítve? Be van készítve, hogyha valaki nem látta a bingo linkünket, elküldöm a bingo linket. Na most egy furcsaság van a bingóval. Én teljesen arra voltam felkészülve, hogy én úgy csináltam meg a template-et, hogy mindenki tudjon magának saját bingo boardot keverni. De valamiért egy közös bingo boardon vagyunk, chat, úgyhogy egyszerre fogunk x-elni. Nem tudom, hogy mi történt. A bingo bakerben valamit elpereceltem. De mindegy, mert úgyis hogy ugyanazokat fogjuk behúzni. Ja tényleg, Kaci eleve el van ma este foglalva. Nem baj. Akkor azért is örülök, hogy engem nyertetek meg. Egyébként is itt ülnék, mert a BlizzCon mindenképpen streamelném. Ez az én show műsorom. Ez az a show műsor minden évben, amit imádok végignézni az elejétől végig. Na, kutya. Bocsánat, chat. Fél pillanat. Jó. Ami a kutya fajtáját illeti, egyébként egy máltai selyemszőrű, aki nagyon ideges lesz, hogyha nem engedem be este. Szervusz, menő. És Hatinak hívják egyébként, hogyha a World of Warcraft játékosoknak, vagy a God of War játékosoknak egyébként, mondd ez bármi. Vagy bárkinek, aki olvasott mitológiát egyébként. Mint egy 5 perc. Kíváncsi leszek, hogy lesznek-e annyira lazák, hogy rögtön az új World of Warcraft kiegészítővel indítunk. Így van a BM Hunter Pet. Nagyjából hogy is most 6 éves. Ja, nem sokkal a Legion után jött egyébként. Úgyhogy így gondolkoztam, hogy végre van egy saját kutyám,
akkor valami kellően nerd nevet adok neki, és a Legionből jöttünk ki éppen. Úgyhogy, na hát, hati, az tökéletes lesz. Jó estére. Hogy, igen, mivel többször fogtok engem látni, ezért akartam csinálni valamit ezekkel a nagyon rikító színű falakkal, hogy ne verje a lámpafény teljesen vissza az egészet, mert itt közvetlen mellettem a síküres fal az folyamat visszaverte a lámpafényt, úgyhogy felpakoltam mindent, amit találtam, hogy eltakarjam a falat legalább valamelyest. De ezeket egyébként is fel akartam rakni, ezeket a Jump Force kártyákat egy ideje, és végre találtam hozzájuk felszerelést, hogy fel tudjam őket rakni normálisan. Ki van már húzva teljesen? Így ki, ez teljesen, ez úgy ki van húzva, nem hiszed el. Azt hittem egyébként, hogy a macsász fog itt mögöttünk aludni, és még lehet, hogy megjelenik ő is. Van két macska, meg egy kutyusunk a háznál, és az idősebbik macskánknak elég rossz napjai voltak mostanában, úgyhogy lehet, hogy egyszer majd csak felbukkan, hogy itt lefeküdjön pihenni. Szegénynek nagyon rossz napjai voltak. Hogy érted, hogy rendes? A Warcraft Rumble az megjelent tegnap este, hogyha valaki ki akarja próbálni. Van csipkebogyó tám egyébként. Nem sikerült elfogyasztanom felkészülés alatt, mert hirtelen mindent összekeltek. Hogy állunk időben? 3 perc van. Mit várunk a mostani BlizzCon-tól? Amit biztosan várunk, az alap, a Modern World of Warcraft kiegészítő, Classic World of Warcraft kiegészítő, vagy legalább hírek azzal kapcsolatban, hogy hogyan megy tovább a Classic World of Warcraft. Warcraft Rumble-ről biztos hallani fogunk valamit. És akkor szerintem Overwatch 2 szezon, Diablo 4 szezon. A Diablo 4 kapcsolatban így megoszlanak a vélemények, hogy most vajon bemutatják-e az első Diablo 4 kiegészítőt, vagy nem. Mert hogy elvileg azt mondták, hogy évente akarnak kiadni kiegészítőket, és az első kiegészítő már jó ideje készül. Szóval technikailag nem lehetetlen egyébként, hogy bemutassák az első Diablo 4 kieget, de ugyanakkor meg sokan úgy vannak vele, hogy lehet, hogy korai. A Survival játékot azt lehet, hogy megemlítik egyébként. Arra kinda számítunk. Meglátjuk. A YouTube chaten letiltották, igen, de a Twitchen nincs letiltva. Én a YouTube streamet nézem. A YouTube streamről fogunk rebroadcastálni. A YouTube általában stabilabb, meg szebben néz ki. Ilyen rebroadcastező. Mi van, drágám? Ati teljesen ráfeküdt a lábamra. Legalább felugranál mögém. Benne egy ilyen képben. Nagy szám lenne pont a Diablo kiegészítőket. Hát nem hiszem, hogy azzal fogják kezdeni. Mondták, hogy ez egy meglehetősen Warcraft-orientált BlizzCon lesz. Én odaírtam, a bingónkra felírtam az Overwatch mobilt, mert egyébként nem lenne egy teljesen buta ötlet. Na, meg pillanatra leveszem a... Ja, hati! Nem lenne teljesen buta ötlet, a legtöbb AAA fejlesztő, ők szeretnek az FPS-eikből mobil változatot csinálni, szóval ilyen nem hiszem, hogy lesz ilyen, de hát ha alapon felírtam a bingo kártyánkra. Az a helyzet, hogy tudtuk amúgy, hogy a Blizzardnál készül egy pár mobiljáték, és az egyik, úgy tudtuk, hogy 3 Warcraft stílusú mobiljátékuk készült, vagy hát nem biztos, hogy mind a 3 Warcraft stílusú, de legalább 2 Warcraft stílusú mobiljátékról tudtunk. Tudtunk azt túlzás, de hogy beszéltek róla korábban. És a Warcraft Rumble az megjelent tegnap. Kíváncsi lennék, hogy mi lesz a másik. Belinkelem. Én nem látom, amikor itt linkelek, de nem tudom, hogy nektek elküldnie. Most hirtelen nem tudok átváltani a másik fiókomra, úgyhogy ha nem tudom ezen keresztül elküldeni, az baj. Látjátok, jó? Mert nekem itt a stúdióban nem írja ki a chaton.
Én is kipróbálnám egyébként. Én szeretem az Overwatch-ot. Én azok közé tartozom egyébként, akik szeretnek egy jól összerakott mobiljátékélményt. Meglátjuk. Ó, pont időben váltottam. Nagyon jó. Na, lássuk. Lássuk, miből élünk. Titeket átraklak ide. Survival játékra egy kicsit számítunk egyébként, hogy felbukkan. De hát majd kiderül. Lehet, hogy még korai. Benne van, hogy még korai. Ez max minőségem van? Az Overwatch leszerapim az crossover elég fan volt. Mondjuk én szeretem a K-popot, engem könnyű megvenni. Ó, let's go! Arra vagyok kíváncsi, hogy hoznak-e vajon egy cinematic shortot az Overwatch karakterről. Sejtjük, hogy az új Overwatch karaktert bemutatják. Cinematic short, az nagyon szokott szólni. Még egy kis hang a közvetítésre, oké. This is BlizzCon 2023. Nem tudom, de lehet. El tudom képzelni, hogy egy Netflix animét bejelentenek valamelyik franchise-ból egyébként. Szerbusz, Mike! Mondjad, mit hoztál? Let's go! Nem Chris kezdi. Én Metzenre számítottam volna. Oh man, you know, this is the best gaming community in the world. Hands down. Hands down. Thank you, wow. Hello, BlizzCon. Az biztos, hogy új WoW-kieg lesz, azt tudni. Back in person, finally. All of us. I love you too. All of us at Blizzard have missed this so much. 4 years. Mike-nak nem volt még BlizzConja, nem? Ő azután lett Blizzardos vezető, hogy BlizzCon nem volt. 2019 után volt, ugye? Adventurers of Sanctuary? Defenders of Azeroth! Amellak sapkákban elje. And gamers everywhere, welcome! Neki nem ez az első ilyen nagy színpadi megjelenése, ő sokkal nagyobb színpadokon is állt ennél egyébként. Ő adott elő E3-on, meg mindenhol. Ő nem új arc ebben az iparban. Nem hiszem, hogy lámpalázas lenne a BlizzCon színpadon. Meeting you all face to face inspires us. And we put this energy and enthusiasm back into everything we do. Thank you all for being here. In fact, we have tens of thousands of you here in Anaheim, California today. And we hope you enjoy the immersive experience we've created here at the show. Én vagyok a legnagyobb real-time strategy rajongó a világon. Semmi esély nincs Warcraft 4-re vagy Starcraft 3-ra. Legalábbis ilyen 5 éven belül nem számítanék meg. Hát volt egy film a WoW-ból, igen. Whether you're a hardcore or a casual gamer, or if it's been a while since you picked up one of our games, we're here to show you the Blizzard we are today, and the Blizzard we are becoming. But BlizzCon isn't just about the latest updates from Blizzard. It's all about you. Players are at the forefront of én is egy everything we animációs do, sorozatnak jobban and we're örülnék devoted egyébként. to supporting these incredible communities, communities you can be proud of to be part of. All of us, gamers, developers, and fans, we all
are united in our shared love for gaming. The person sitting next to you or watching online and chat with you Mike előadott egy pár L3-as színpadon. Ez E3-as felvezetés. I've always felt Blizzard brings players together a little differently. Our players have made connections that span continents, languages, and generations. Tőlem ne kérdezzétek meg, hogy jó-e Warcraft film, mert itt fogunk ülni 90 percet, és hallgatjátok, hogy sokkal energikusabban szidom, mint ahogy megérdemelni. I've been there too. I know many of us. Az Arkane az egy hatalmas vállalás volt. Épeszű stúdió, aztán valahogy. Persze be tudom kapcsolni. Ez az automatikusan... Nem, ez... Or to support us during a difficult time. That's certainly been true for me. Thanks to my experience playing Blizzard games over the last 25 years, I've met most of my best friends from all over. And I'm so grateful that some of them are here today. Gus, Pika, Nick, Scoodles, and of course Billy and Kaylee, who put up with my raid wipes all too often. Ja, Ibora egyébként szokott streamelni néha. Nagy ritkán, amikor van ideje, akkor Mythic Plus-okat, meg raideket streamel. Vagy hát streamelt, nem tudom, hogy ebben az elmúlt 2 szezonban volt-e ideje, de a Shadowlands alatt streamelt egyébként. Jaj, ne! A BlizzConon, ha valahol, akkor a BlizzConon majdnem biztos vagyok benne, hogy nem lesz random srác, ki felrohan a színpadra. Blizzard több mint 20 éves. 90 valamennyiben alakult a Silicon and Synapse, ami a Blizzardnak az első neve volt. És hirtelen nincs bennem, hogy 90 mennyiben. Ez is lehet 89-ben. Ideje már létezik. Never stop striving to do it right. 91, köszönöm. Akkor egyidősek vagyunk. Nem véletlenül vagyok ekkora. Bring them to life, and your connections with each other are what inspires us the most. Now, many of you may have heard the recent news about Blizzard joining the Xbox gaming family. Csak nem bírták ki. A Microsoft részleg, hogy... Both Blizzard and Xbox believe that gaming is a unifier. That we should all be able to play anywhere. Egy picit bíztam benne, hogy nem fogjuk még emlegetni a Microsoftos. Nem, mint a baj lenne egyébként. Everyone wins. With that in mind, someone is here backstage who'd like to say hello. Phil itt van. Hogyha Phil a Final Fantasy 14 FanFest után megjelenik a BlizzConon is. Please join me in welcoming my friend, our friend, the CEO of Microsoft, én barátom is. Phil Spencer. Phil az én barátom is. Chat, hallottátok? Phil Spencer az én barátom is. Phil lesz az összekötő. Az összekötő kapocs a Final Fantasy 14 és a World of Warcraft. Bírom Phil Spencer-t egyébként az egyik azon kevés industry leadereknek, akiket egyébként kedvelek. This is my first BlizzCon ever. And it's great to feel the energy in the room. You are the reason we make games. Your love for these games truly akkor ez most random Microsoft a bingon. Ja, bejelölhetitek random Microsoftot. Abszolút, igen. Az most, azt húzhatjátok. Ja, bejelölhetitek Facebookon. Most mondta Ibara, hogy mindannyiunk barátja. Van most hirtelen, nem tudom, veletek? Be tudom. Egy picit sok minden van megnyitva nekem hirtelen egyszerre, de... Csiri, intézni. Köszi, srácok!
Phil egyébként nagyon szereti a Starcraftot, arról volt egy nyilatkozata. Mikor elkezdődött a felvásárlás, akkor kiadott egy nyilatkozatot, hogy nem fogja megmondani a Blizzardnak, hogy mit csináljon, egyik csapatuknak sem nagyon mondják meg, hogy milyen játékot fejleszten, de mondta, hogy ő nagyon szereti a Starcraftot. Itt nálam, ezek mind Blizzard rajongók, akik jelen vannak, nem nagyon szoktak ide beszabadulni olyan emberek, akik csak felrohannak, ez azért nem egy Gamescom, vagy egy E3. Not only reimagine gameplay, but also the representation possible in class-based shooters. Blizzard's influence is everywhere, and because of its enduring legacy and phenomenal revolutionary development, with a care and a craft that is incredibly rare in this industry. Our commitment at Xbox is to bring more great games to more players in more places. And now that Blizzard is part of Xbox, Game Awards. Már kiirdették az időpontot, de nem tudom felben sem. We're going to empower our new colleagues in a culture of trust, Hát, inclusion, de hogy a and Microsoft nem igazán. Microsoft nem... Oké, nem tudjuk, hogy hogyan fog kezelni Microsoft a Blizzardot, de az eddigiek alapján valószínűleg nem fognak sokat beleszólni abba, hogy hogyan csinálják a dolgaikat. Az Animaxnak a dolgaiba sem nagyon szólnak bele. Én nem gondolom, hogy a Microsoft nagyon sokat beleszól. A céges viselkedésbe, meg ahogy működik strukturálisan a csapat, abban lehet, hogy majd besegítenek helyenként. A Microsoftnak nagyon erős szabályzata van azzal kapcsolatban, hogy a dolgozók hogyan viselkednek egymással ilyenek. Ebből a szempontból talán lesz lépés, de a Microsoft nem nagyon szokta megmondani a csapatainak, hogy mit fejleszten. Amíg jönnek dolgok a Game Pass-hez, addig nekik mindegy. És egyébként is a Candy Crush miatt vették meg az Activision Blizzard. December 7, köszönöm. Part of what makes this such an exciting time for Blizzard is that we've never been more empowered, free, and dedicated to holding true to what makes Blizzard unique than we are today. We are accountable for creating this next chapter of Blizzard with all of you. We take this responsibility very seriously as we learn, grow, and get better every day. This is the start of a new era. Mike, kedvellek. So much more is possible. And De you'll most see már some of that kedvelném, over hogy... the next couple days. Coming up, you'll hear from some new friends and some old friends who are returning to the BlizzCon stage to show more. Nagyon szeretem Chris Metzen, de ha most a trailer helyett Metzen jön ki, beszélni egy fél órát. I want to take a moment to thank our Blizzard team. Foxy. Ha most engem megkérdez, hogy mi az év játéka, még nem rendeztem magamba, még nagyon messze vagyok attól. Annyira durva évünk van játék megjelenések szempontjából. Szerintem ezt érdekes lesz majd végigjárni, de szerintem ahányunkat kérdezel meg szerkin belül, annyiféle válaszunk lesz egyébként, mert tényleg eszméletlen évünk van. To exceed player expectations and foster and support each other. Thank you for everything you do. Könnyű válasz a Baldur's Gate 3, de én például nagyon sokat ülök rajta, hogy most felre a Baldur's Gate 3-nak adnom az évjátéka szavazatomat, amikor egyébként Street Fighter 6-ba raktam idén a legtöbb játékidőmet. Nem tudok nektek mit mondani hirtelen.
On behalf of everyone at Blizzard, Nagyon közel áll I wanna szívem ez say Baldur's thank Gate 3, you. aki járt a csatornámon és Thank tudja, you. hogy mekkora D&D Thank you. rajongó vagyok, és mennyit From the bottom of my D&D-zünk heart, haverokkal, to our meg players, mennyi past, D&D-vel kapcsolatos present, tartalmat csinálunk, and akkor future. könnyű rávágni, Thank you for hogy your a passion Baldur's Gate 3 a and your kedvencem honesty. idénről, de Most rengeteget importantly, játszottam a thank Street you for Fighter being part 6-tal, of de our hogy communities. iszonyat, és még This mindig is pörgetem. what BlizzCon is all about. Ezt megoldott egy csípre. Everything we do is for all of you, and it's an honor. A Lies of P az egy nagyon erős játék volt idén, de az idei évet nem fogja megnyerni, szóval Souls-like nem fogja Now, kapni. welcome to BlizzCon. Szervusz Mike! Na, mutassatok valamit! Nem tudom, Skal. You wanted to see if there was more out there. Well, see for yourself. Overwatch-ra fogjuk kezdeni? Én azt nem bánom. I'm gonna kick every one of you in the face. I'll see you at the finish line. Én úgy szeretem ezt a játékot. Did you really think this would be a fair fight? Az Overwatch World Cup az elég izgi lesz, néztem a selejtezőket. Kemény meccsek lesznek. Mama's got you! I'm in my widow era now. Wow. Annyira örülök, hogy visszahozták a World Cupot, annyival jobb koncepció, mint az Overwatch League. Értem, de a World Cup az sokkal nagyobb hype volt minden évben. Szóval az orosz. Come on. It's time I showed you something. Please welcome Overwatch Game Overwatch-sal kezdünk, Director, oké. Aaron Keller. Na Keller, mutasd mit van. De tele van a stadion. Féltek az emberek, hogy nem kelt el az összes BlizzCon jegy így. Úgyhogy féltek az emberek, hogy nem lesz tele az aréna, de azt hiszem felesleges volt az aggodalom. Ever since we first revealed Overwatch in 2014, Keller olyan you have kipihennek grown tűnik. this universe into something truly unique and beautiful. Végre sikerült neki aludnia Every egyet a single day we see pár millions of hónapja. players jumping into matches, forging new friendships, and showing off their skills. We launched Overwatch 2 last October, and it has been such an incredible year. Egy hős Since biztos then, mutatnak. You've been crushed Kíváncsi by leszek, Diva's hogy azon neck túl over mutatnak-e még valamit. 26 million times. Had more than 79 Én nem fogadnék Heroes of the Stormra, de lives saved by Baptiste, and played 65 eddig years random worth Microsoft of dolog prop. volt. I love prop hunt. The development of Overwatch is first and foremost focused on you, our players. We want our game to represent this global community, from the release of our Samoa map to our celebration of pride. Én is örülnék. To our Én nagyon first szerettem a tie-in Heroes of the Peruvian Stormot heroes egyébként. like De River and Alari. We also want Overwatch to recognize those focused on én tudjuk, miért ennek a achievements vége. and prowess, and released our new progression system and the first set of hero mastery courses this year. And for those that just want something a little different, we've run April Fools and released a dating sim, an actual dating simulator elég menő volt. Lover Watch. Listening to your feedback is important to us, and it's driven the team to look at changes to some of the core systems of the game. Bugokat We've been hard at work on an patchelgetnek, overhaul de of our competitive system, and we'll get into that a bit today and feltétlenül much jelent more be. over the course of BlizzCon. And there Ciao, is ciao. so much more to come. We'd like to give you all a glimpse at as much as we're able to show you coming next year. And boy, do we have some fun Na, things jövő to év. talk about. So Neki let's menjetek. get into it. To share our first big announcement, I am honored to introduce the art director of Overwatch, Dion Rogers.
Nem szoktak ennyit beszélni a BlizzCon stage-en, ezért lesz ez másfél óra. Sorry, I'm a bit excited. The energy is awesome in here. You know, Aaron and I have been working on this universe since before Overwatch had a name. Working together with an incredible team back at Blizzard. Many are with us today at BlizzCon. Legalábbis BlizzConon nem. Creating such an incredible game with so many amazing people and seeing what it means to you Mondjuk, all has meant everything to us. Általában nem szoktak ennyit beszélni dolgokról. Általában csak felraknak egy trélert, a rendező elmondja a mondját, és megyünk a következőre. A nyitóceremónián nem szoktak ennyit beszélni. Big personalities, and it takes a special individual to really stand out. Nem ezen múlik sajnos, hogy annak elsőt a Heroes of the Stormnak. We haven't leaked any articles. We haven't leaked a spray or two. And we've left zero hints, especially not in our recent Samoa map. Állítólag kiszivárgott a karakter egy órával vagy kettővel BlizzCon előtt, de nem néztem már nagy a szivárgásokat. Úgyhogy nem tudom. Sorry to keep you all waiting. But now that I'm here, let's have some fun. Ó, de menő néz ki! Helye! This right here is Gunny. And she can light up the whole dance floor. And this one's Cha-Cha. He's a sensitive little fella, a real hothead. And when I fire them both, it's double trouble. Milyen dizájnja van ennek? Wow! Actual. Addágy! Rockszinkronnak. Going so soon. Wow! I'm gonna miss you. Don't tell me that's it. Both hearts pumping. Híleri a társakat maga körül, az elég kemény. For now. Here I come. Sensei quick kiki. We got him where we want him. Wow! Ez biztosan nem fogja kiidegelni az embereket. Na, ebből egy meme gif lesz. So was I worth the wait? We're gonna have a hell of a time. A tankok imádni fogják. Én csak bívával vagyok képes tankolni, senki mással. Valószínűleg ő nem fog ezen változtatni. That's awesome. I love that trailer. We had a lot of fun working on it. It's amazing to finally announce Malga. He was first introduced, you guys know, 4 years ago in a short story, and he's been the subject of a lot of fun theories. Ever since that first introduction, fans have been asking when he may become a playable hero. We're excited. We finally have our first Samoan hero. Nagyon jól néz ki a dizájnja egyébként. Nekem nagyon tetszik a dizájn. Nem fogok vele játszani egyébként, nem egy nekem való karakter, de nagyon tetszik a dizájn. Nem pörögte túl a csapat, csináltak egy jó nagy darab gunnert. Ez tetszik. We're always striving for greater authenticity and representation with each hero. And with Malga, we got a lot of help actually. Even his tattoo was created by an amazing Samoan tattoo artist named. Kíváncsi leszek, ki lesz az első ember a világon, aki a hátára tetováltatja ezeket a tetkókat. Értem? It was awesome. Malga's super fun to 7 play. mérföldes ugyanaz. He's easy to learn, hard to master, with what I like to call a brutal but cunning playstyle. We hope you love him as much as we do. Okay. Thank you. Okay. Join us later today for a Malga deep dive panel taking place here at the BlizzCon Arena and online for people at home. We'll talk with the team that helped create Malga. And also biztos van benne egy kis heavy inspiráció. Igen. Lehet nincs az esemben. Finally,
We know Malcolm's gonna be pretty awesome when he joins competitive play. But before then, some of the best players in the world are competing in this weekend's Overwatch World Cup. Let's check it out. Legacy. Tegnap nem sikerült a csoportmeccseknek a végét elkapnom, elég sok dolgom volt, nem tudom, hogy ki jutott tovább. All year long, teams around the world have battled, chasing glory, hoping to etch their homeland in the history books. That is insane! He's still fragging like a madman! Hit the 5-man rampage! Oh, what? Hogyha nem vagytok betáblázva így BlizzCon dolgokkal kapcsolatban, érdemes ránézni egyébként az Overwatch World Cup meccsekre. Elég kemény meccsek. And now, at long last, the Overwatch World Cup finals are here. And for the first time in 4 years, we're all together once more, back to where it all began. Each team can see their name on the championship trophy. The community has rallied behind them, and the wait is finally over. I've missed you dearly! The Overwatch World Cup finals start now. Please welcome Overwatch esports host, Zoe Gschwind. Szóval színpadon? Oh god. Hello girl. Aki nem ismeri Zoét, ő egy tényleg old school e-sport kommentátor, még Dotában kezdett annak idején. Aztán amikor elindult az Overwatch League, akkor leszerződött a Blizzardhoz. Mekkora pillanat lehet neki egy BlizzCon főszínpadán van, biztos nem élvezem. Such a special event because it truly serves as a worldwide tribute to the beautiful and diverse Overwatch community. This weekend we get to celebrate teams and players from around the world, each with their unique takes on the playstyles. Vajon megemlítik-e, hogy az Overwatch League-gel mi van? Vajon megemlítik-e? Aki nincs képben, az Overwatch League az ilyen... Nem mondtuk ki, hogy vége van az Overwatch League-nek, de a csapatok nagy része valószínűleg el fog sétálni, mert pénz... Senki nem tudja, hogy mi a helyzet. Illetve hivatalosan senki nem tudja, hogy mi a helyzet. For a special community, and I'm very honored and truly happy to be part of it all. Now I know that all of you here in Anaheim and everyone watching at home is joining us from all over the world. As you can see, so are our players. Among them, a former 3-time World Cup champions, Team South Korea, and the only team that managed thus far to stop their reign, and that is the United States of America. Ő a nem hivatalos tracer. Legalábbis a közösség szerint. If you watch the group stages and if you watch the first game today, tough competition ahead for Team USA. And if you want to find out if one of our former champions will remain victorious or if one of the other 6 teams will seize their inaugural season title, make sure to join us. Not only will you be treated to fantastic gameplay, of course, no, you will also earn special drops all weekend long. Ja, igen, egyébként azért is érdemes lesz nézni őket, mert a Twitch-en azt hiszem skinek is vannak, amiket droppol, hogyha nem tudom én hány órán nézed. Lehet én már megkaptam a droppokat, nem figyelj. On the line and counting, raised directly by all of you, our passionate and amazing csináltak egy Overwatch 2 skin csomagot, ami a prize poolhoz adta a pénzt. Now, of course, the winning team will walk away with a big bag, but this year, each and every single player out of the 43 teams participating will be earning a share. And this is unprecedented in Overwatch esports history, and it would not be possible without all of you. So once again, thank you so much. Vagy nagyon keveset fog keresni az első csapat, vagy a Mekire is kevés lesz az utolsónak a nézni. We will be crowning the 2023 Overwatch World Cup champions, and you can catch all the matches and all the action live in Hall B, as well as, of course, on stream. I'm going to be there. I'm looking forward to seeing some of you as well. And now, please welcome back Aaron with a few more things to share on the game side. Na mutasd, mit van még, Aaron.
Ha egy hőst hoztak, és aztán lelépnek, akkor egy kicsit csalódott leszek az Overwatch részeknél kapcsolatban. And the World Cup matches all weekend will be so much fun. But Overwatch has another thing happening here at BlizzCon. Earlier this week, we launched a new limited time game mode. Bizony. Lesz koncertjük a BlizzCon végén. One of the biggest K-pop groups in the world. Everyone can jump in game right now to take part, as well as check out their brand new music video for Perfect Night. And in honor of this collaboration, LeSseraphim will take the stage and perform in the arena tomorrow after the community night ends around 6 p.m. Igen, holnap a zárósót ők fogják vinni. Sajnos nekünk nagyon későn van valami helyi idő szerint hajnali 1:30 vagy ilyesmi, úgyhogy nem fogom tudni nézni streamet. Annyira látni akartam a koncertet tényleg. Elvileg streamelni fogják a koncertet is, minden streamelnek idén. A One Punch Man kollabot elég jól megoldották. Sadly, we can't reveal what those are all just yet. But azt hittem, hogy maybe there are emlegetett some kollabot. other things coming in 2024 that we could give you a hint about. Na neki mely, mit van? The Overwatch team has never had such clarity of vision when it comes to the future. From direct feedback, we hear what you love and want us to focus on. So, who wants to see a few of the things we're working on for next year? Én nagyon szeretnék már látni bármit, Éron már egy ideje beszéltek. We are creating a brand new core PvP game mode, Clash. In this new competitive mode, there are 5 points positioned in a row. The center point starts as the first objective, and the teams battle back and forth over the map, pushing into enemy territory or defending their own. Once a team captures all 5 points or reaches the maximum score, they win. Our initial Clash map is a tribute to a location we showed at Overwatch's first BlizzCon. And it's one of my personal favorites. They say cherry blossoms are a sign of rebirth and rejuvenation. Könyörgöm, végre! Kedvenc mapom. One of the original Overwatch maps is in order. Visszamegyünk Hanamurára. Within the Én olyan Clash boldog mode, we vagyok. are returning to the home of the Shimada clan with the new Hanamura Legszem map. pályajátékban is kivették. Additionally, we are working on overhauls to some of our most important in-game systems. Overwatch is a highly competitive game, and in early 2024, we'll release a reworked version of our competitive system with all new competitive rewards. Ez jó hangzik. Új kompetitív jutalmak, And with átdolgozott kompetitív one mód. of the team's goals has been to create themes that speak to so many of the cool and awesome things that we all love. Next year, you'll experience Eldritch horror, Egyptian mythology, witches, and even a mirror universe where heroes become villains and villains become heroes. And of course, Overwatch is nothing without its heroes. Mauga is the 39th hero in Overwatch, and in 2024, we'll be releasing 3 more, and we want to give you a glimpse of 2 of them. Még 2 hőst. A new damage hero Venture is coming in Season 10, and a support currently codenamed Space Ranger in Season 12. Az artworkök cukin néznek ki. This is just scratching the surface of everything we have in the works. Join us tomorrow here and online, where we go in depth on all of this in our What's Next panel. It will have more information on Clash, the reworked competitive system, a closer look at Space Ranger, even early gameplay footage of Venture, and so much more. And lastly, for the first time ever during a BlizzCon, not only is our next hero playable in the Overwatch Hall here in Anaheim, but all of you at home can play Mauga all weekend in-game, including Quick Play, going live right after the BlizzCon release ceremony concludes. Ez elég menő. Az új hőst azonnal elérhetővé fogják tenni az opening után játékban mindenkinek. Ez elég menő. Ezt szeretem, amikor ezt csinálják. Valamit azonnal a kezedbe adnak, hogy játszhatsz a showcase után. Ez tök jó. Tök jó, ezt szeretem azért. By the blood
of the willing. We call thee home. Okay, Diablo 4. Let's go, baby! High priest! Kill the high priest! Yes! Yes! Dude, I am shaking so hard. Congratulations, the game is out! Nem kevés hős van. Oh, I'm pumped Azért for most már Diablo elég 4. I think nagy it's a going to be the hősszám. best. What if you guys play it right now? Hell yeah. Nem egy League of Legends, de League of Legends egy picivel régebb óta létezik. This is awesome. Oh my god. Oh my god, it's so pretty. Go! Run! We really are doubling down on this idea that you can look the way you want, you can play the way you want, you can really make your own fantasy in this game. She looks like me. Valami nagyon nagyot kell mutatniuk ma este Diablo 4-ből, hogy engem hosszú távra visszanyerjenek. Nagyon sok, nagyon jó játék jött ki idén, de én a Diablo 4-ben nagyot csalódtam. Diablo 4-ben nagyot csalódtam. They revived me! Hozzáteszem, hogy a legutóbbi szezon az sokat javította ezt. There are literally like goosebumps. Go down a bit more, go down a bit more, go down a bit more. You got her! Yes! Let's go! Will you fight the darkness? Break the chains and be beautiful. Na, ez a cutscene volt a sztorinak a csúcsa, és nem töltsük bejebb. You can pet the dogs, by the way. Please welcome the General Manager of Diablo, Rod Ferguson. Láttuk egy lábat. Na, Ferguson. How's everybody doing? Having fun? Első kieg, jó uram, első kieg. This feels amazing. So glad you're here. And I'm so happy the people at home are here as well. You know, watching that was such a great reminder of what a fantastic community we have and what an exciting year it's been. Now, you might have missed it, but in there was a clip of a blind gamer, Tylanif, defeating our hardest boss, Uber Lilith. Now, we strive to make Diablo as approachable and as accessible as possible, and watching clips like that make me and the team extremely proud. Bármilyen kasznak örülnék, ami egy kicsit izgalmasabb, mint azok, amik jelenleg... Over 1,000 people got permanent Diablo tattoos at our Hells Inc. events, including me. And so, you know, Necromain for life! Ha életed legnagyobb hibája volt a Diablo 4, akkor egy nagyon kellemes életed van. Ezért nem olyan vészes ez. Én is csalódtam a játékban, de ez előfordul. Demon Hunternek nem hiszem, hogy van hely. A Rogue az kb. Mindent csinál, amit a Demon Hunter csinált. And it was their passion and dedication to this universe that released a great new Diablo game every year for the last 3 years. Diablo 2 Resurrected brought the return of the classic that helped define the genre. Remastered. I love Diablo 2. Megemlítik a Diablo Immortalt. New generation now for PC and console. And Diablo Immortal brought Sanctuary to mobile for the first time. Megemlítették a Diablo Immortalt, és hát valaki kimondta a színpadon, hogy Diablo Immortal, behúzhatjátok a bingo. Én nem hittem volna, hogy megmerik említeni színpadon a Diablo Immortal players have never played a Diablo game before. So we really welcome them to our universe. And then of course, there's Diablo 4. Now egyszer egy hosszabban elbeszélgethetünk róla, de nekem nagyon komoly gondjaim vannak a Diablo 4-jel. A része személyes, ezt bevallom egyébként, hogy egy jelentős része kritikáimnak abszolút személyes. Része nem annyira. A 3-at szerettem. Valószínűleg innen jön a... innen jön a nem tetszésem jelentős része, hogy én nagyon szerettem a 3-at.
A hármat egyébként azért nem említették meg, mert arról beszéltek, hogy melyik Diablo játékokat jelentették meg az elmúlt 3 évben. Now is the perfect time to pick your class, build your character, join Phil Spencer, Story kampányt and see élveztem what the hell it's egyébként. all about. Storyval vannak problémáim, de a kampányt élveztem úgy, ahogy a struktúra volt, és ahogy végigmentünk rajta, és felfedezni a helyeket, meg ilyesmi. Azt élveztem. Please welcome Tiffany Watt and Chris Wilson. Az írás minőségéről már tudnék kiabálni egy kellemes 60 perc. És szerintem meg is tettem már egy pár szót úgy. Hey BlizzCon, the last time I was on stage, I was helping to announce Diablo 4. To be here today with all of you is so awesome. És be akarod jelenteni a Diablo 2? Incredible. We're really excited to be here today to share what's coming next. But first, let's highlight some of the player feedback that's in Season of Blood today. So many of you have told us that you wanted more in-game activities. So we've given you a couple this season. One now, ez tagadhatatlan egyébként, hogy az endgame szempontjából nagyot dobtak a játékon a Season 2-ben. Vannak alapvető dolgok, amiket én még mindig hiányolnék, de sokat segítettek a bosszok, meg a guildgrind megkönnyítése, meg egyébben. And with those new bosses dropping both uniques and uber uniques at a much higher rate, and even dropping some special cosmetics, meg a vampiric powerok is nagyon jók egyébként. So in the Season of Blood, we've rebalanced the endgame, letting you get to level 100 about 40% faster than in Season 1. I know I've been taking advantage of that experience boost, and I have 2 characters in Season 2 already. Of course, all that leveling is about getting that amazing loot. So we've also changed how item power works. We've raised the power cap, and it's now more closely tied to the level of monster you defeat. Jó, egyetértek abban egyébként, hogy nagyon sikerült a Season 2-t, de fel fogunk sorolni minden. There's still lots of work to be done with reworking itemization. In fact, it's one of our highest priorities. But this, along with upgrades to some of our unique items, is a great first step. Please keep that feedback coming. Értek, Crimson, hogy az a 40% az jobb helyeken, de nincs kontroll, de az van, hogy a Blizzard érezhetően akart egy játéktempót fenntartani a Diablo 4-en. Én nem értek egyet azzal, hogy egy ilyen lassú játéktempót tartsanak fenn egy ERPG-vel, de nekik ez volt a design céljuk. Most a 40% az még az eredeti design céljaikhoz képest egy nagyon erős könnyítés. Nekem ez még mindig kevés egyébként, de itt válik el az, hogy mi az, ami az én szubjektív véleményem, ahol én sokkal jobban szeretek egy pörgős, gyorsan szintezős, ütemes ERPG-t, és mik a design céljának a játéknak. Itt egy kicsit ütközünk, és itt következik az, hogy ez az én szubjektív véleményem, és nem egy igazi kritika a játékot. A gemek átkonvertálása kapta a legnagyobb tapsot. Jaj, nem foglalják a gemek a stash helyet. Class-specific rings that will let you relive some of the fun from Season of the Malignant. That's right, Necromancers. Once again, corpses will automatically do your bidding just by being in your presence. Then on December 5th, we'll also be adding an enchanting preview to the Occultist. So this will allow you to see which affixes are possible before you spend your hard-earned gold. Okay. It's just another way to give you even more control over making just the right build for the challenge. Also on December 5th, as promised, we'll have another exciting new in-game activity, a 6-week event called Abattoir of Zir. It's a highly replayable pinnacle experience designed for players who have reached level 100, slain Uber Duriel, and mastered all of the other challenges that Season of Blood has to offer. Ó, szóval ez nagyon-nagyon endgame. Attain a paragon glyph constructed of the Vampire Lord's very own blood. But beware, Abattoir of Zir starts difficult and only gets harder. Oké. Az, hogy egy ilyen eventet berakunk, ami tényleg a legendgame-ebb játékosoknak szól, az elég tökös. Our first ever holiday event, Midwinter Blight, starts on December 12th. Karácsonyi event. Hey.
For 3 weeks, we're going to transform the fractured peaks into a winter terrorland, and it'll bring a whole new meaning to the word sleigh ride. And be sure to keep your eyes peeled for a mysterious red-cloaked terror. Nothing is as terrifying as Chris's puns, but I will be sure to check out Midwinter Blight. From there, we are on to Season 3. We can't go into too much detail now, but with the endgame being so important, let's talk about leaderboards. We're creating a whole new type of weekly challenge dungeon called the Gauntlet, where the heroes of Sanctuary can complete their class ranking against their friends, their clan, or anyone in the world. Watch out, Mikey Barra, I am coming for you. At the end of each week, the heroes with the highest rank will be added to the Seasonal Hall of Ancients, where their name and guild will live on. So, that's a quick look at where we are today. And while the live game is our #1 priority right now, we have a separate Diablo 4 team that's been working hard on our next chapter. So how about a little teaser? Okay. It's super early, but as we look to expand on the story we started in Diablo 4, we're going to take you somewhere even darker, where hatred's influence continues to consume Sanctuary. Na, erre kíváncsi vagyok. Erre kíváncsi vagyok. We have each played a part in what has happened here. You abdicated your choice. Igazak voltak a kurasztétamányok. And with every step she takes, I grow stronger. There will be no salvation in the light. Ennyi? Aww. Vessel of Hatred is Diablo 4's first expansion. Technically kiúszhatjuk a bingóról a Diablo kieget egyébként, mert megmutattak title-t, kaptunk egy teasert. That began in Diablo 4 as we learn the fate of the prime evil Mephisto and his demonic plans for Sanctuary. To do that, we'll be visiting a region new to Diablo 4 and a fan favorite from Diablo 2. The lush jungles known to outsiders as Torajan, but known by the locals as Nahantu. With this new story set in a mysterious new region comes new ways to play, new evils to vanquish, and, of course, a completely new class never seen before in the Diablo universe. Spiritborn lesz mi? Sorry, Vessel of Hatred releases late next year, and nem we mondják cannot ki, wait to share more about it. de ezek alapján, a bejelentések alapján sanszos, hogy a Spiritborn lesz tényleg az új kaszt. Nem kapsz paladin csirke, úgy néz. And improve the Diablo 4 experience for years to come. We couldn't be more excited about our future, and we hope that you are too. Our team has put in a lot of hard work, and we love seeing your love for this game. So please join us tomorrow. We have a special Diablo 4 campfire panel where we'll be sharing more details about the expansion. Az összes többi dolog, amit bejelentettek, az egybe hangzik a szivárgásokkal. So enjoy the rest of the show. Thank you, and we'll see you in Sanctuary. Warcraft. Egy WoW kieg, please. Yes! Na, megyünk-e a Valorantre, hölgyeim és uraim? Megyünk-e a Valorantre? Hú, de kíváncsi vagyok. Hát én jövő héten megkapom a fixemet, jövő héten jön a 10.2, szóval... De kíváncsi vagyok rá, hogy mi az úgy. Nem fogják mutatni, tehát hogy mutathatnának többet, mint ami kiszivárgott, hogy fitoktassák a dolgokat, de nincs értelme. Majd mutatják, amikor készen vannak a dolgok. Shut up, fool!
Fú, mindent előveszünk. Minden régi reklámot előveszünk. That would be the world of Warcraft. You're a player in the NFL, but what you're most proud of is that you've rated third nationally in dungeon progression. I mean, it was perfect. That was fire. Shadowlands-ot elfelejthetjük. Essünk túl rajta, vagy lépjünk túl. For the Alliance! Még mindig vannak érzelmi sérüléseim a Shadowlands retkonaktól. Ready to work. Ready to work. Please welcome the General Manager of Warcraft, John Haidt. Akkor John Haidt, azt hiszem, hogy eljöjjön. Ja, már nem álljon a... igen. Szava John. Mi a vállás, uram? And we are ready to work. Anybody here for Warcraft today? Yeah! Van egy Warcraftod, meghallgatom, hogy mit van. Big shout out to the Warcraft teams. They are so happy to be here today. We have so much cool stuff to show you. So give it up for my Warcraft teams. Can you believe that almost 30 years ago, voltak nagyon jó raidek, voltak nagyon jó raid fightok a Shadowlands-on, ezt nem tagadom. Dungeonok is voltak nagyon jó. Nem az volt a gond. A dungeon meg a raid design az mindig top tier a WoW-nál. Teenagers that first played Warcraft when it was released, I know you're out there, hány éves are voltam, now amikor parents. Right? Kevésbé lelkes. Raising new heroes to take on the raids and battlegrounds of this timeless adventure. It's those shared stories of Azeroth, both in-game and out, that make up this universe. Today is a great day for Warcraft. Na ne kíméljetek. Mondjátok azt, hogy új vezetőírója van csapatban. Of a bold new chapter that will take us through the next 3 decades and beyond. Oh yeah. With a variety of games to entertain you, we welcome everyone to find your community. Okay, Alliance. Just practice. We're going to give you a chance to do it a little louder later. Reforged Remastered. Ne nyúljanak már többet War 3-hoz. Eleve nem kellett volna hozzányúlni. Teljesen felesleges. Tall tales of adventure are retold through the whimsical and clever card play of Hearthstone. Hearthstone-a kezdünk? Nem áll, man! I like to imagine humans and orcs getting together, showing off their collections, and boasting of their deeds. But in the basements of those same taverns, they're playing a new game. Warcraft Rumble. Yeah. Me too. Which puts the battlefields and dungeons of Azeroth in the palm of your hand. Nem játszottam vele annyit, mint szerettem volna, és nem játszottam még vele annyit, mint amit fogok. De egyébként World of Warcraft. War 3-at meg fogjátok említeni? WoW immerses us into Azeroth, where we are the champions, fighting alongside each other in shared adventure. Almost 20 years ago, WoW revolutionized online communities and reimagined the enduring entertainment of massively multiplayer gaming. The very first BlizzCon was introduced our first expansion. So it's only fitting that we're here today to lay the foundation for WoW's future. Yeah. Azeroth is a home we can always escape to.
A home that is A Warhammer nem említjük meg. Together we build this universe. Our teams craft the worlds and the adventures, but it is all of you who bring it to life. Nem feltételeztem, hogy a Warhammerral kapcsolatban lesz bármi. You are the heartbeat of the brand new adventures that are about to unfold. From all of us on the Warcraft teams here at Blizzard Entertainment, thank you. Please welcome from Hearthstone. Gondoltam, hogy gondolom, hogy izéval fogják zárni. Gondolom, az új WoW kiegel fogják majd zárni. A Hearthstone-nak kell valami nagy. Kell valami nagy ahhoz, hogy engem visszahívjon. Nem lesz Warcraft 4. Legalábbis nem a közeljövőben. It's really nice to see you all. We are thrilled to soon be celebrating Hearthstone's 10th anniversary. Oh God, már 10 éves a Hearthstone. I know, I'm getting old. It's a decade of telling tales around Azeroth with all of you. Whether you aspire to climb the ladder to legend, enjoy brawling with friends in the battlegrounds, nagyon sokat játszottunk egyébként haverokkal belgránzott fullos 8-as asztalokkal. Az fun, azt élvezem. Azt élvezem. Thank you all for being a part of our bustling tavern. A ranked grindot hát players both old and new to join us for our 10th anniversary next March. But we have so much to enjoy before then. So let's talk about what's happening right now in Hearthstone and in Battlegrounds. We're setting the stage for a standoff in Hearthstone's upcoming expansion, Showdown in the Badlands, which takes place in Azeroth's Wild West. Igen, ezt már bejelentették, ez nem új, hogyha jól emlékszem. Nem figyeltem mostanában a Hearthstone bejelentéseket, de azt hiszem a Badlands kieget, ezt már bejelentették a BlizzCon előtt. And a Lone Ranger. Though they may not know it now, together they are destined for a grand adventure. Egyébként, igen. In the beginning, I was all alone, trying my best to do some good out there. But it didn't take long to realize that, with the right friends, everything would change. Step aside! Ha! You don't know who you're messing with. Az egy kalap. They knew the townsfolk were up to something sinister. Let's move! Right behind you! And it was like jó, a a kártyaartok azok gyönyörűek waiting to egyébként. explode. Azzal mindig megnyernek. We did it! No. Oh, nuts. As it turned out, I had the right backup waiting for me. Just when I needed it. It's time. Let's do this. You got it, partner. I didn't intentionally pursue leadership. I'm gonna punch ya! Cuki egy kártyaszett, de ennél több kell, hogy én visszamenjek kártyát gyűjtögetni. Én nagyon nagy TCG játékos vagyok, én nagyon szeretem kártyajátékokat, de az elmúlt nem tudom én hány évben kikonstruktideztem magam a Hearthstone-ban. Careful, it's against me. Ja, nem szokták azt animálni, ezek stilizált dolgok Our szándékosan. beloved Reno Jackson and Elise Starseeker are getting an origin tale. They'll work together to save the Badlands from the Bloodrock Town's nefarious mining operation. Singleton decks are returning with cards like Reno Lone Ranger, Hearthstone's first ever neutral hero card.
Oh, We'll wow. talk more about him at the What's Next panel later today, where we'll also be revealing a motherlode of exciting new cards. You can get your hands on them and more when Showdown in the Badlands releases on November 14th. Oh, sorry, come on, let's get you. Now, I know you may be thinking, a new expansion. That's a lot of new cards, on top of 5 sets that are already in the standard rotation. And if you're a new player or you're coming back after a break, that can be a little overwhelming. So we have been hard at work to make it easier than ever to join us. Így is vannak catch-up rendszerek, de kíváncsi vagyok, hogy mit találtak ki. Packs. These are game-changing for getting your collection caught up. You see what we did there? Instead of the typical 5 cards you'd find in a regular Hearthstone card pack, you can get up to 50 cards from a single catch-up pack. 50 lap egy pakban? The cards you receive will all be from within the $70. last 2 years, ready to play and constructed. All of our players are going to get catch-up packs to open once you log in, and for all of you here at BlizzCon in person, or those of you at home who purchased either BlizzCon collection, we're also gifting you a few more packs. Wow, ez nagyon sok kártya ingyen. Ez nagyon sok kártya ingyen. Hú, nagyon kellenek a játékosok. Been away for a while, all of these packs can add up to hundreds of cards. We'll also be adding quite a few of them into pre-purchase bundles for Showdown in the Badlands. We hope to see all of you getting some amazing cards and filling in or beginning your Hearthstone collection on November 14th. És mind duplikát. 3 lap, csak 50-szer. Mondjuk az se rossz deal egyébként, amennyi dustot az. I feel like we might have some Battlegrounds fans out here. Yeah. So you might remember then that the last time we were all together at BlizzCon, we unveiled Battlegrounds. What started as an experiment became a huge part of the game. A Battlegrounds majd, hogy nem nagyobb játékos számot generál, mint a Constructed. Is what inspired the new mode. We're debuting Őszintén nekem a kedvenc autobattlerem. A TFT-n is jobban a szokom. party for a lobby is great, but ultimately you play against each other. What if you could actually play teamed up alongside each other? Ez mit jelent? Sounds fun, doesn't it? We're pleased to announce a truly cooperative way to play. Battlegrounds duos. Oké, és ez hogy fog működni? Nagyon restriktív asztalosztásokkal. Back and forth between teammates. Now you can fight with your friends instead of against them. Ja, hogy párokban lesztek, de egyszerre mindenki egy emberre. Oké. Finding ways to team up and help each other achieve top 4. Oké, ez oké. Ez egy fun versenyt lehetne rendezni, hogyha csinálnátok egy versenymódot végre. Grab a friend or make a new one, because you can try Battlegrounds duos here at BlizzCon right now at the Hearthstone demo area. Kicsi. We're planning to launch this new way to play for everyone early next year, and you can learn more later today and see the new heroes and minions that make teamwork so fun in Battlegrounds. 2024 elejéig fog ezt tartani. Yeah, fine. It makes the dream work. We love teamwork. If you're tuning in at home, please make sure to join us at the What's Next panel. And if you're here with us at BlizzCon, you can also join me and other members of the Hearthstone team in the tavern. For you worthy opponents out there, come duel a dev and challenge the Hearthstone team. Or, if you want to catch up after 4 years away, pull up a chair by the hearth. We'll see you in the tavern. Cuki dolgok jönnek Hearthstonehoz, kb. Erre számítottunk.
A Warcraft Rumble-ről mit fognak beszélni, hogy kint van, játszatok, please. Egyébként sikerült egy pár tök jó ötlettel feldobniuk a Clash Royale dolgot. A Clash Royale formuláját vették alapul, de a pályaelrendezés nagyon más. Lehet bányászni aranyat, extra erőforrásokat, ilyenek. Szóval jelentősen komplexebb játék szerintem, mint a Clash Royale. És egyébként a felszínt leszámítva, Clash Royale se volt szuper egyszerű stratégiai játék. Ott valamelyik gyakornoknak a desktop PC-jén, aki éppen azt a megmaradt 25 bugot fixálja, ami még van a kliensben. Ilyen miniket olyan szívesen festenék. Ezt úgy, hogy egy doboznyi Warhammer figura van még a szekrényen. Space Money egy hónapja várja, hogy ne csak kék legyen, vagy hát legalább rendesen kék legyen. Nagyon fontos, hogy... Please welcome, from Warcraft Rumble, executive producer Vic Seraph. Mondjuk van egy menü a raideknek a Warcraft Rumble-ban, de azt nem tudjuk, hogy az mikor érkezik, az van odaírva, hogy coming soon a raidekhez. Lehet, hogy a raidekről fognak beszélni. Hello, BlizzCon! Last year, the team and I announced we were working on a brand new Warcraft game. A way to bring Warcraft with you wherever you are and wherever you go. And as you just saw, we've had a ton of fun and poured a lot of Ezután lesznek a WoW dolgok. Már csak az van. Warcraft Rumble is an action strategy game. Ja, innentől még lemegy a Rumble, aztán az utolsó 20 perc az csak World of Warcraft. WoW Classicról is szó lesz, meg a modernről is. It's a game filled with familiar faces. You'll mix and match miniature versions of characters from the Warcraft universe to make your very own army as you take on opponents. Android emulátorra játsz, PC-n is. So, if you've ever wanted to see Jaina command an army of Murlocs, de el tudom képzelni egyébként, hogy bejelentenek egy PC-s klienst itt. Angry chickens, apparently. This is your opportunity. Ja, fél 9-ig tart az opening sound. By combining leaders, troops, and spells from 5 families, Alliance, Horde, Beasts, Undead. Nem látok rá esélyt, hogy a WoW Classic Plus-szal más irányba viszik a történetet. Én WoW Classic Plus sem hiszek el, hogy lesz. De nem tartom kizártnak, mert a Classic csapat nagyon sok extra erőforrást kapott tavaly. Szóval biztos, hogy nem fogják szétválasztani a sztorit, de bármi megtörténhet. 10 percen belül ki fog dönni. Tavaly streamer, akit nagyon szeretek nézni, ő járt a kampuszon egy mindent szabad látogatáson és interjún, és elmondták neki, hogy nem csak, hogy bővült a WoW Classic csapat, hanem, igen, preach, hanem hogy egy külön új stúdiót is kaptak. Szóval el tudom képzelni, hogy van valami nagy meglepetésük a WoW Classicra, de én meglepődnék, hogy teljesen új sztori irányba mennének. Every time you open up the game. And for those of you that played the beta and gave us your feedback, thank you so much. It's because of your Őszintén én csak arra számítok, hogy bejelentik, hogy jön a Kataklizm. Én azon túl nem számítok többre Classic-tól. Now, let's take a look at the result. Telepett már meg a Blizzard. Az a csirkeketrec, ez egy nevetségesen erős unit egyébként. Hogyha feldobja a játék, hogy hogy azt szerezzétek meg, azt választhatok, hogy ez nevetségesen erős.
Egy csomó early boss nem tud vele mit kezdeni. PvP-ben fogalmuk nincs az embereknek, mit csinálnak. Folyamat nyerem a meccseket, meg gőzük nincs az embereknek, hogy mit történik. Most lehet grindolni a PvP-t, és mindenki béna. I gotta admit, it's pretty cool watching that video and just thinking about how far we've come since last year. At this point, we just can't wait for all of you to hop in and play. And I mean, we literally can't wait. That's why we've made Warcraft Rumble available to download and play right now. This is such a huge moment for us, and we're so all excited to have you join us. Egyébként érezhető volt, hogy rengetegen ráugrottak a játékra, voltak gondok down the Wi-Fi together. Yeah, let's go! Kigomlasszuk össze a wifi-t. Right? Please don't bring down the Wi-Fi. I'm in a lot of trouble once I get off of here. Jó fejezés. Whether you're a veteran of Azeroth or just have a deep love for strategy games, there's a lot to enjoy here. We've got a huge campaign with over 70 bosses. And for those of you looking for an especially unique challenge, we even have a heroic campaign with an Egyébként nem vicceltek, vannak már az elején is olyan boss fightok, hogyha csak úgy dobálod össze a szettedet, és nem gondolkozol azon, hogy milyen unitokat viszel harcba, meg kik vannak felszintezve neked, megölnek ám a bosszok, tehát hogy nem annyira szuper könnyű, mint gondoltam. Elakadtam egy pár early boss fightnál. Dungeonokat még nem tudtam kipróbálni, ahhoz még alacsony szintű vagyok. Kíváncsi vagyok rá, hogy ez milyen. Én is élvezem. Or jump into PvP and duke it out with other players on maps inspired by some of the most legendary maps and battlegrounds found in World of Warcraft. You can even join a guild and work together with your friends towards some super special shared rewards. I can only say... Nice. But that's just what we have in the game right now. We have so much more coming. Raidekre kíváncsi vagyok. We're going to be releasing a new mini with each season. And that also starts right now. Na, milyen új minivel jönnek ki mindjárt most. Season 1 of Warcraft Rumble is live. And the latest addition to our growing roster of minis is none other than the Banshee Queen herself. Jó, Sylvanas-szal indítjuk a Season 1-et, oké. Én nem tudom, hol tartok éppen. Most nyitottam meg a... Rengeteg lehet. Éppen nem tudszom. Na, a raidre kíváncsi vagyok. Now, BlizzCon, before I go, I just wanted to let you know the team and I, many of whom are here in Anaheim. Az egyik legnagyobb csalódásom a Hearthstone-nal kapcsolatban, hogy ugye a Hearthstone-t a World of Warcraft Trading Card Game-ből vettek át egy csomó mindent a Hearthstone-hoz, és a mai napig nagy csalódásom, hogy a raid fightokat nem vették át a Trading Card Game-ből. Mert hogy a Trading Card Game-hez lehetett venni raid szetteket, és volt egy játékmester, aki játszott a raid paklit, és a játékosok saját paklijaikkal harcoltak a raid boss ellen kooperatívban. Azt annyira sajnálom, hogy ezt nem vették át a Hearthstone-ba soha. Ez egy tök jó játékélmény volt. Please welcome executive producer, World of Warcraft, Holly Longdale. Szia Holly, na mit hoztál nekünk? Oh wow! Holly felöltözött, nice! Wow! What's up, BlizzCon? Micsoda rógunk van.
10 év után? Nem hiszem. De neked legyen igazad. Well, can you believe we've been playing World of Warcraft for almost 20 years? Ja, én sem. You know, 2004 was a while ago, right? You know, some of us, we waited in those lines for those midnight releases and got our discs. Az évféli launch partik azok. Pár hete rákerestem ilyen launch party videókra, és a Wrath of the Lich King launch party GS videó szerintem még mindig fenn van valahol az interneten. Nearly 2 decades, players all over the world have taken part in the stories of Jaina, Sylvanas, Arthas, miért ugrál a... and Thrall! Testvérem, hova vándorolsz? And of course, so many others. And together we've jumped through the portal into Outland. We sailed off into Northrend. Feladom a harcot, and feliratok we ellen. watched Sargeras stab the world with that sword. What sword? During that time, gaming has changed. And you have changed. And so have we, particularly in the past year. The entire team across both Modern and Classic have embraced their communities. We are truly listening to your voices and taking action. My friends at BlizzCon, now is the perfect time to prepare to close chapters, open new ones, and double down on why we all fell in love with World of Warcraft in the first place. Na kezdjük valahol, Holly. With that in mind, let's get to it. As many of you know, WoW Classic was born out of the community's passion. And of course, most of you know that still drives us today, like just in August, inspired by our community, we released Classic Hardcore! Ja, hardcore-ra nekem is el kéne menni, még nem húztam fel karaktert. El kéne kezdeni csinálni egy hardcore in hardcore, you only get one life. And if you die, you may laugh, you may cry, you may have to replace a keyboard, but you go again. Vagy a homlokod. We've loved watching you take on the challenge or die trying. Most egy picit nem bánom, hogyha nincs benne a kamerában, így fekszik. Has asked, the team is planning to add a new way to play hardcore early next year. Új mód arra, hogy hardcore játszunk. Ez milyen? And last month in Wrath Classic, we released the Fall of the Lich King patch. And while there's still more to come in Wrath, Ding dong, Arthas dead. We looked at your feedback to think about where are we gonna go next. Na, erre ne kíváncsi. We read through a lot, and I mean a lot of your feedback on social media forums, and we sent out. Ennél megosztottabb a WoW Classic közösség sose volt, mert valaki... At BlizzCon, we're happy to announce Cataclysm is coming! Oké, mert a WoW közösség egyik fele nagyon szerette volna a Cataclysm Classicot, a másik nem. Hashtag changes, based on your feedback, just like you'd expect from Classic. So now, let's jump into the Wayback Machine and get a reminder of all things Cataclysm. Na, én örülök neki, hogy a Cataclysm mellén valószínűleg Cataclysm volt az a patch, amivel vagy az a kiegészítő, amivel a legkevesebbet játszottam a régebbiek közül. Mert akkor költöztem el Budapestre, és akkor kezdtem fősülőre járni, meg ilyenek. Úgyhogy így valamennyit játszottam vele, de nem volt időm kielvezni kieget, mert hát ez egy sűrű időszak mindenki életében. Ez egy transformatív periódus volt, úgyhogy nem tudtam kielvezni a játékot. Én örülök, hogy jön a Cataclysmhoz. Ki kell engednem a kutyust. Igen, ilyenkor felmerül a kérdés, hogy akkor hol állunk-e meg. Én nagyon szeretném, a Pandaria is jönne. Nekem a személyes kedvencem a Mist of Pandaria volt.
De itt tényleg felmerül az, hogy... Oké, de akkor meddig megyünk? Mert abban már biztos vagyok, hogy a Warlords of Draenort nem akarja újraélni se a közösség, se a Blizzard. De majd elválik ilyen egyelőre örök kataklizma. A srác, aki csinálja ezeket a trailereket, iszonyat jól csinálja ezeket a videókat. És igen, ugyanakkor meg szeretnéd újraélni a Legiont. Ugyanakkor meg szeretnéd újraélni a Legiont, mert az volt az egyik legjobb kiegészítő, amiben mindenki meg tud állapodni. Szóval, hol szabod meg a határt? Én nem csináltam Firelance-t akkor, amikor aktuális volt, én most fogom. Még ki kell találnom mivel, de fogom játszani Kataklizmát. Hell yeah! Hú, a srác, ki csinálja ezeket a trailereket, nagyon érted dolgát. Hirtelen nem itt eszembe neve. Botlak el, végén kezdtem csak. Aha. Panderi ezután volt, igen. Let's go! Hurricane, köszönöm. Get ready, my friends, because I love the passion, by the way. Get ready, my friends, because the road to Deathwing's destruction is coming in the first half of next year. First half az elég. Az elég tápos. De oké. Now, over the past 4 years of Classic, we've watched you master the vanilla experience, and we've loved it. Oh, lesz még egy vanilla so much, in fact, that we thought we'd add some unique flavor. With a seasonal note and a dash of discovery. Season of Discovery is yes! vanilla Vanilla szezon! with Yes! a spicy Na, twist. ebben reménykedtem nagyon. You're going to discover new secrets as you scour the world and find class-altering abilities. Bocsáss meg, új ability-ket lehet találni a szezonban? What it might be like to be a tanking warlock? Or take on the role of a mage healer? In Season of Discovery, you can. Lehetek healer mage? The season is going to launch with an initial level cap of 25. And when you hit that max level, you'll be met with the brand new level 25 endgame. Level 25? A brand new 10-player Black Fathom Deeps raid with new and reimagined bosses, mechanics, and of course, rewards. Then, after a couple of months, we'll raise the level cap a bit. You'll find even more endgame content, and so it will go. If you're here at BlizzCon, you can play the Black Fathom Deeps raid in the Warcraft Hall. Ez gyakorlatilag Classic Plus. So, if you love Classic or just a little intrigued about what exactly a Warlock tank can do, go check it out. Wow. For all of you watching online, don't worry. You won't have to wait long to play. Because we want you to discover all of the secrets together, there will be no public testing. WoW Classic Season of Discovery launches in a few short weeks on November 30th. Yeah! Let's go! Let's go! Guild szervezési kötelezettségeim vannak hirtelen. And Cataclysm, don't miss the Classic panel this afternoon. All right, now it's time to talk to my Dragon Riders. Azt hiszem fejvom kacint. Na, nézzük modernben mi újság. Meaningful game updates about every 8 weeks with more content sprinkled in between.
We really want Azeroth to feel alive and the home you want to come back to no matter how you play. Our next major update, Guardians of the Dream. Ez jön jövő héten, úgyhogy lesz mit csinálni. Van inv. Nagyon várom ezt az update-et is egyébként, nagyon várom az Emerald Dream-et. Húzok egy Warrior-t a Legendary baltához. 1 week later, Season 3 will start with the last raid of the expansion, Amirdrasil, the Dream's Hope. There we will have our final showdown with Farak and defend our new world tree. But fear not, that's not the end of our time in the Dragon Isles. There's a lot more to come in Dragonflight that will serve as both the epilogue of this story and the bridge to our next one. Like I said earlier, we are evolving. We are changing our approach to this big, beautiful game and how we look ahead to new chapters. BlizzCon, it's time for a new adventure, one that has grown from the very seeds of what captured our hearts when we first set foot in Azeroth. For veteran players, the last 20 years have led us to this. And for those who have yet to join us, now is the time. And who better to talk about the first step in this journey? Oli egyébként nagyon szeret. Most húzzák elő Kriszt, nyilván. Most húzzák elő Kriszt, nyilván. Than someone who carved the path in the first place. Everyone, please welcome my friend and the executive creative director of the Warcraft universe, Chris Metzen. Bow to your god! Chris, my man! Szóval mi újság a Warchief Gaming-gel, Chris? Nagyon tetszett a könyvetek, de hol a következő? What up, BlizzCon? Holy smokes! Horde, where you at? Nem olyan sok, mint gondolod. Nem olyan sok, mint gondolod. BlizzCon as one! Holy smokes, thank you. Thank you. It is, thank you guys. Jó viszont látni Kriszt. It has been a long, strange trip to get back to this spot. I tell you that. It has been interesting this past year being back under the hood of World of Warcraft. It has reminded me of a few things. One, Ezért szeretik az emberek Kriszt. Nem rejtegeti az érzelmeim. Number two, you know what? I really missed this work. And number three, on the real, it feels amazing to be back and part of this Blizzard family again. Nehéz elmagyarázni, hogy Metzennek miért van ekkora arca ebben a stúdióban. Nem akarok többet beszélni az előadás alatt, mint fontos lenne, de ő egy nagyon fontos része a World of Warcraft felépítésének. Ő a keresztapja ennek a világnak. Nagyon az egyik első. We started thinking, so what next, right? What expansion hook, what single storyline could possibly match such a historic occasion? Hát ő nagyon sok mindent szinkronizált a játék elején. The good old days, right? And some of those early mythic ideas that kind of established. Tényleg Wordy van, kieg lesz. Komolyan 3 különböző játékkal megyünk vissza a régi kontinensekre, siafakra. Feel a little unresolved. And in the mix of all that stuff,
In the mix of all those ideas, particular things like, what the hell has Magni actually been babbling about all these years? Ez egy jó Was the kérdés thing that he egyébként. came to warn us about in Battle for Azeroth, did it actually play out? Or is there potentially something darker still looming on the horizon? A karddal, sírva fakadok a kartól. Will there eventually be an apocalyptic confrontation between the forces of the light and the void? Talk to me, BlizzCon. I'll tell you what, for nothing, my pally Maine, I'm all in on that kind of thing if it happens. It's gonna happen. And really the big question for all the marbles, what have the Titans actually been doing since the dawn? Engem érdekelne, hogy most a titánok mit csinálnak egyébként, pláne úgy, hogy Szergereszt visszajöttek leláncolni. All of their cute little installations slammed into the side of the planet. Do we know everything we need to know about their real intentions for our world? Just saying. Just saying. BlizzCon. All of these hooks. And 100 more. 68. Carry the 2. A bunch more. All cooking in the pot. Started to reveal a storyline. Something epic. How epic? Real epic. A storyline that in almost every way feels like the culmination of the first 20 years of our storytelling. A storyline. Azt hittem, hogy a first 20 years culmination-je a Shadowlands-on. That will vector us into the next 20 years of adventure. Krisszájától elhiszem, más kérdés. BlizzCon. Are you with me, BlizzCon? We call this storyline the World Soul Saga. Oké. Van egy címünk sztorihoz, oké. The World Soul Saga is so epic, as we covered. It cannot be contained within any single expansion. It is built to play out over multiple expansions over the next few years. Oké, szóval a World Soul Sagát most fogjuk kezdeni. Oké. Having said that, we are working on multiple ways to deliver this adventure to you a little faster than you're used to. We're not going to get into it at this BlizzCon, believe me. But keep your ears peeled. I assure you, we are moving with purpose. And the last thing we really want is for y'all to have your grandkids controlling your mouse and your keyboard trying to wrap this thing up. So... Thank you, Chris. Thank it's you. coming. Also, given the scale of this monster, we have decided to change it up today. Here we go. Dun, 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 dun. Instead of just debuting your next expansion all on its lonesome, we have decided to give you a glimpse at your next 3 expansion sets. What? Excuse me? Does this meet with your approval, BlizzCon? Are you entertained? My friends, I'm going to warn you, there may be mild spoilers ahead. Actually, I'm just kidding. They ain't mild. Buckle up. Are you ready, BlizzCon? Let's go.
Hű. The first part of the World Soul Saga and your 10th expansion is called World of Warcraft: The War Within. Nem a Valorant. Oké, innentől nem tudunk semmit. Ott is semmit nem tudunk. You will be descending into the heart of Azeroth itself, exploring new subterranean kingdoms and engaging with ancient cultures like the Earthen and the terrifying Nerubians of Azj-Kahet. Nerubokkal fogunk partizni, oké. But as the forces of darkness close in around our precious world soul, you, yeah, that's you, will be called to do what you always do, which is dispense indiscriminate justice upon all those who got it coming. Talk to me, BlizzCon! The second part of the World Soul Saga is called World of Warcraft: Midnight. Elég Destiny-s egyébként az a prezentáció, hogy ilyen formában. You will be returning, ready, to the old world, to the fabled lands of Quel'Thalas. Remake-elitek Quel'Thalaszt. The forces of the Void have invaded Azeroth, intent on snuffing out the light of the Sunwell and plunging the world into darkness and fear. Ez a Blood Elfek. You will not only Ja nem, a Quel'Thalas az unify a... the scattered elven tribes of Azeroth, Keveredek. but you will make your stand with the forces of the light and banish the shadow. Nagyon messzire megyünk vissza. Igen, High Elfekig megyünk vissza. Oh. Of course, BlizzCon, it is Azeroth. Things may not go to plan. Things may just spiral wildly out of control, leading us to the third part of the World Soul Saga. World of Warcraft: The Last Titan. Azeroth fel fog kelni? Na, arra kíváncsi leszek. In this chapter, you will again be returning to the old world, this time to the wintry lands of Northrend. Oké, szóval a Northrenddel kapcsolatos sztori az... You will bear witness to the return of the Titans to Azeroth. Ezt sejtettük, a titánok visszatérés, ez egy ideje már. You will uncover a Időszerű. vast conspiracy, one that stretches throughout the history of the world, one that will challenge everything you think you know about the Titans, their intentions, and the true nature of Azeroth itself. In time, my friend, in time. And it's called Silithus. There you go. BlizzCon, my hope, our dear hope, is that you can see when it comes to WoW storytelling, we ain't screwing around. Hát nagyon remélem, mert az előző 6 évben you did. Ha teljesen őszinték akarok lenni. You did. We are working to establish a thundering heartbeat for this franchise. Now. Now, Somehow Palpatine has done. Hearken to me. Always wanted to say that. Thank you. Whether you are a current player, and I'm going to bet that most of you are, or maybe you jumped off the WoW train a few expansions ago, now is the time to come home. Now is the time
to pull on your boots, pick up your broadsword or your favorite glowy staff, and get in this fight. Okay. Friends, Azeroth needs her defenders now more than ever. Now, in a few moments, we are going to give you a deeper look at the war within. But before we do that, I want to leave you with a little something to chew on. I want to remind you all that sometimes very epic things can begin with small, heartfelt moments. What you're about to see is one of those moments. And with that, BlizzCon, proud defenders of Azeroth, let the World Soul Saga begin. Na lássuk. Szél van az? Ja, nem. Anduin. Valamiért. Ja, Anduin egy ideje hátrahagyta a trónt. Kíváncsi vagyok, mit csinált. Szakálleresztésen túl. You're here to tell me we don't get to hide. Is that it? You needed time. We stayed away. But time by itself heals nothing. You didn't just come here for me. It's the visions. You've seen them. I suspect many have lately. Visionöket látunk. FF11 1.0. Something, someone is calling out from the heart of the world. Like a voice from a dream. Something dark is coming, Anduin. The world needs your light again. Jól áll neki a rövid haj. I'm not that person anymore. I have no light. Not after what I've seen. Not after what I've done. Trollnak meg évekig nem voltak elementái. It happens. You are not your past, Anduin. I trust you. Hear me. They're getting worse. Look,
Whatever's coming, I'll stand with you. Of course I will. But we were drawn here by the voice. Who is it, Thrall? Who's calling out to us? I'm not sure yet. But that sword was aimed at someone. Boy! Oké. Gyönyörű volt a cinematik egyébként. Ez lány gyönyörű volt. I guess we're not ignoring that sword anymore. I do have to say though, every time I see that cinematic, and I've seen it many times, it gets me right in my heart. Anduin marha jól nézett ki benne. And it feels like coming home. And we are so Biztos lesz excited feature about where trailer we is are nyugi. going. And now that you've seen or heard the overview for the World So Saga, let's talk about the war within. As we all gather and explore beneath the surface, we'll find an ancient Nerubian civilization. They will be led by someone we were first introduced to in Legion, Xal'atath, a harbinger of the void. Excuse me? The void brings destruction and darkness that threatens all light in our world. Okay. The last time we saw Xal'atath, she promised we would meet again. And it turns did. out she was right. And while Anduin, Thrall, and others share the same visions emanating from the heart of the world, some are seeing something quite different. Na mutassátok! My visions Kedvenc Alliance not karakterem. the same as the others. No radiance, no song, just the shadow taunting me from below. Wow. Tényleg a Nerubian Empire. Az zsikáhet. Oké. Wow. Wow. Bro. Devs. Warband. Mi a static? Hero Talents. The Earthen Allied Race. Jönnek az Epic törpék. Dynamic Fight. Visszük tovább Dragonflyingot. Dungeon-ok, raidek. The fate of our world rests upon the edge of a knife. And our battle lies deep within. Hello. Igen, az őrtenők ilyen originál törpök. Kb. Így lehet leírni őket. In the war within, alongside beautiful, unique underground zones, we will have challenging dungeons and raids and some new features too that are built to last. If you like exploring on your own with a couple of friends or family, Én akartam egy karaktert indítani egyébként. Majd meglátjuk, hogy az őrtön mit tud. You may also find in your delve a familiar character who'd be willing to fight alongside you. And if you're like me and you have an obsession with alts, we have warbands. With this feature, you can treat all of your characters like family and share banks, reputations, transmogs. Occupied rep, és a tömeg megőrül.
We're also introducing a new layer of customization for your class specs with hero talents. You might want to take your character down the path of a Dark Ranger, let's say, or a Farseer, and more. Oké. Erről remélem beszéltek a Deep Dive panelon. Ez egy kieg, ez egy kieg. Mert Dragonflight végé felé vagyunk már. Nem, ez egy kieg, ez egy kieg. I mean, who doesn't love a dwarf? The facial hair options are spectacular. There's so much more to talk about, so please join the What Next panel that's coming up right after the opening ceremony right here. A nyitóceremónia után én fogom folytatni a streamelést, de a saját Twitch csatornámon, és fogjuk nézni a Deep Dive panelt, hogyha valaki akar majd csatlakozni hozzánk. When the War Within releases next year. And lastly, I sincerely want to say, we are so excited to begin this new journey with you. And from our hearts to yours, elég tökösen csináltak. Thank you for bringing our world to life. I thank you. Ez rengeteg nagyon lelkesítő bejelentés volt. Bejelentettek 3 kieget, klasszik pluszok, kataklizmet. Thanks, Mike Ibarra. Én rendben vagyok, chat. Thank you to all the teams who presented today. There really is so much to look forward. Lesznek kisebb Dragonflight update-ek, de a 10.2 az utolsó nagy update. I can't wait to walk the halls of all of Anaheim with all of you. It is truly a joy to be here with the Blizzard team and our players. Mert új dolgok, Skyhead, de majd gondolom mesélnek róla még többet. Na, akkor ez ennyi volt, chat. Ez egy elég, a Warcraft részleg az elég menő volt. Nézd, én teljesen rendben vagyok. Na, viszont, ha neked véged is ért, számunkra nem. Ha valaki szeretné folytatni a Warcraft-tal kapcsolatos lelkesedést, hogy most mi várható? Elmondom, hogy mi várható. Várható a World of Warcraft Cataclysm, ami a Cataclysm kiegészítőnek az új változata, ami majd jön a klasszikhoz. Jön egy új szezon, egy új Vanilla World of Warcraft Classic szezon, amivel lesz rengeteg új tartalom, lesznek új képességek kasztoknak, lesznek új raidek, 25-es szinten már endgame activity-k lesznek, egy teljesen átrendezett Vanilla élmény lesz. Emellett érkezik a War Within című kiegészítő jövőre, és bemutattak 2 másik kiegészítőt, és az a 3 új kiegészítő, ez mind a World Soul sztorinak lesz a része. Amit most bemutattak, az az első fejezete lesz ennek a sztorinak, a War Within, és a következő, az utána lévő 2-t meg megemlítették. Ezek történtek. Nem fogok késni cikleadással. I never do that. Viszont, akit még érdekelnek a World of Warcraft dolgok, most fog kezdődni, innentől jön a World of Warcraft Deep Dive panel, amit már nem itt a GS csatornáján fogok streamelni, hanem nálam a twitch.tv/HunterGS-en, úgyhogy ha valaki velem együtt szeretne lelkesedni az új WoW contenten, és bele akar mélyedni az új kiegészítőnek a részleteibe, megyünk is át innen, átkapcsolom az OBS-t, és onnan folytatjuk. Innen most tőletek elbúcsúzok, aki csatlakozik hozzánk később, átnézzük a bingo kártyát, hogy kijött egy bingo vagy nem, és nézzük, hogy milyen újdonságok lesznek. Úgyhogy a Twitch-en találkozunk azzal, aki velünk tart, aki nem, annak jó éjszakát kívánok. Örülök, hogy itt lettem. Szervusztok!